A mai videóban a Logitech megfizethető áru gamer egereit, a G102 és a G203 Lightsync-et fogom nektek bemutatni. A két termék dobozát egymás mellé téve igazából sok különbséget nem látunk, a doboz árnyalata egy kicsit eltér, ugye a felirat a G102 és a G203. Az egyiken oda van írva, hogy 8000 dpi, de mindegyik 8000 dpi is felbontással rendelkezik. A nagy különbség az, hogy az egyik, a G102-es az ázsiai piacra szánt termék, a G203-as pedig az európai piacra. Ez a dobozon annyiban nyilvánul még meg, hogy a G102-esen arab, török és orosz szöveget találunk, a G203-ason pedig angol, német és franciát. Hardveresen megegyezik egyébként a két termék, ahogy a külsejük is. Mindegyiket, ha kibontjuk, akkor csak az egeret találjuk benne, illetve pár kis papírkát, kezelési kézikönyvet, illetve Logitech G matricát. A csomagolás és a termék annyira megegyezik, hogyha összekeverném őket, nem tudnátok melyik. Dizájn tekintve egy nagyon minimalista, klasszikus, egyszerű dizájnt kapunk. Található rajta bal oldalt még két kapcsoló, az alján ugye a szenzor, 5 darab ilyen csúszó padon siklik az egér, két gomb van ugye felül, a bal és a jobb klik, a görgő, ami szintén klikkelhető, és egyébként gumisborítást kapott, illetve egy DPI választó kapcsoló. Itt igazából a 203-as teljesen ugyanez, tehát más nagyon nem lehet elmondani róla, egyébként a szenzorok és a kapcsolók is abszolút megegyeznek rajta. Egyedüli különbség, ami észrevehető, az a műanyag anyagában található, kicsit más textúrájú a G203-as, egy icipicit az talán minőségibbnek tűnik, de egyébként mindegyik nagyon jó, egyik sem sorjás, abszolút minőségi műanyagnak tűnik. Igen, a rázumolt képeken talán jobban látszik, hogy a textúrában a 203-as egy kicsit olyan érdesebb, rücskösebb, míg a 102-es egy kicsit simábbnak tűnik, de érzetre, fogásra abszolút megegyezik mind a kettő. Jó kis könnyű egerek egyébként, úgyhogy nézzük is meg, milyen őket használni. Nekem relatíve nagy tenyerem van, ez pedig egy kisebb egér, de ahhoz képest igazából nagyon könnyű és kényelmes használni, ilyen normál irodai feladatokra abszolút tökéletes. A kapcsolási érzete pontos, a görgő az gumírozott és nem csúszik, és nagyon finoman szabályozható, de megvan az ellenállása is, hogy ne görges túl. Szerintem egy ilyen felhasználásra ez abszolút csillagos ötös, sőt, még talán jobb is, mint amit gondolnál. Mivel nagyon könnyű, és emiatt könnyen is siklik, könnyű használni, abszolút nem terheli meg a csuklót. Szóval, hogyha akár egy egész nap ezzel dolgozol, Excel táblázatokat csinálsz vele, nem fogod érezni azt, hogy a csuklód megterhelt. Úgyhogy én főleg azt mondom, hogy ez egy hiába gamer egér, ha irodai egeret keresel, akkor is esetleg érdemes erre a típusra ránézned, mert nekem meglepően jól teljesített. Most igazából, hogy a 102-es vagy a 203-as, ez tök relatív, mert mind a kettő ugyanaz. Tehát ha most egymás mellé teszem, nem tudjátok megmondani innen, hogy melyik a 102-es és melyik a 203-as. Használatáról emiatt nem lehet elmondani mást, mint mind a kettő ugyanaz. Abszolút nem érzed a különbséget használat közben. Szövet egérpad esetén sincs másképp, a gamer felhasználásra is nagyon-nagyon jó, nagyon finoman siklik az egérpadon, nagyon könnyű, nagyon könnyen irányítható, pontos, úgyhogy tényleg csak jókat tudok mondani. A klikkelés érzet is nagyon jó. A hangja picit hangos, de nem zavaró, ezt most hallhatjátok. Úgyhogy mindkettővel maximálisan elégedett vagyok. A kábelek minősége is jó és nem csavarodik, ezért használat közben nem érzed úgy, hogy elakadsz valamiben. A méret az, ami nem lehet mindenkinek jó, mert kicsit nekem nagy a tenyerem, és nem tudom teljesen rátenni a kezem, emiatt inkább úgy érzem, hogy az ujjaimmal használom az egeret. Nekem ez szokatlan.
de biztos, hogy sokan vannak, akik pedig ezt a kisebb típust részesítik előnyben, azoknak ez az egér szerintem ergonómiailag kiváló lesz. A gyors és nagy mozdulatokat kívánó játékokban is abszolút könnyen irányítható. Én ugye egy Hero szenzoros MX518-at használok, és különbséget nem vettem észre e között és a között használatban, csak a design és az ergonómia, ami számomra észrevehető. Ezeknek az egereknek az egyik fő feature a LightSync nevű RGB megvilágítás. Igazából a egér szoftveréből majdnem, hogy végtelenféle világítást be tud állítani az, aki erre gerjed. Bármilyen színt, bármilyen effektet saját magad által készített is rá tudsz programozni az egerekre. Egyébként szép a megvilágítás, jól ki van vitelezve, de hogyha a tenyered rajta van az egéren, akkor igazából csak a hüvelykújadnál oldalt egy kis rész látszik ki. A sarkát, illetve a Logitech G logóját azt nem fogod látni, de persze az asztalon jól néz ki, hogyha nem nyúlsz hozzá és csak nézegeted. Szerintem ennyi pénzért nagyon szépen megoldották ezt is. Hát a külsőről és a belsőről szerintem mindent elmondtam, mert ez egy egér, tehát nagyon sokat nem lehet róla beszélni. Pontos, jól használható, ergonomikus, minőségi, mind az összeszerelés, mind a használati érzete, de mégis egy megfizethető árcédula társul mind a kettőhöz. Ami még extra a Logitechnél, hogy G-Hub kompatibilisek, ami működik egyébként Mac rendszeren is, tehát ugyanúgy tudod használni, mint Windows-on, letöltöd, és mindent be tudsz állítani rajta. A Windows-os változatban megmutatom, hogy miket tud ez. Ugye kiválasztod, hogy melyik egérrel van éppen dolgod, mit szeretnél állítani, és azon belül a színeket háromféleképpen tudod állítani, mármint három zóna van az egéren, azokat külön-külön tudod kezelni, RGB színeket tudsz beállítani hozzá, abszolút személyre szabható, teljes RGB skálát be tudod állítani. Be tudod állítani, hogy csak simán világítsanak, vagy esetleg valamiféle effektre tartasz igényt, azokat is itt szépen és intuitív módon be lehet állítani. A következő percekben ezeket láthatjátok, hogy mennyi variáció van, tényleg nagyon-nagyon sokféle. Ha a megvilágítást beállítottad, akkor maga az egérgombokat tudod személyre szabni, bármiféle parancsot, makrót, még billentyű kombinációt is be tudsz állítani, illetve néhány szoftverrel kompatibilis, amihez szintén makróbeállításokat tudsz készíteni, illetve a DPI sebességet tudod átállítani, ez 200 és 8000 között állítható. Négyféle opciót tudsz ráprogramozni az egérre, és ezek utána a DPI Shift gomba, ami a görgő fölött találhatók, így egymás után váltogathatók, illetve be tudsz állítani egy fix beállítást, ami mindig azon kezd az egér. Egy másik variáció az, hogy minden alkalmazáshoz külön-külön be tudod állítani, illetve a szenzor frissítési gyakoriságát be tudod állítani, aminél az 1000 Hz a maximum, ami abszolút jó érték, a top egerek is gyakorlatilag ezt tudják. Itt ugyanaz a két egér, mindegyiknél teljesen ugyanazok a funkciók, semmi különbség nincs, ugyanúgy végigmehet az összes beállításon. Szerintem a Logitech alkalmazása extrém egyszerűen kezelhető, nagyon intuitív és sokat tud és megbízható. Érdekesség még, hogy vannak közösségi módok úgymond, azaz be tudsz állítani bármit, és fel tudod tölteni a G-Hub alkalmazásba, és itt rá is tudsz keresni mások beállításaira, úgyhogy ha valakinek a RGB módja mondjuk megtetszik, azt le tudod tölteni, és te is tudod használni. Illetve vannak játékspecifikus beállítások, ezeket is szintén le tudod tölteni. Tegyük föl, hogyha Fortnite-ozni akarsz, akkor beírod, hogy Fortnite,
és másoknak az egérbeállításait, akár legyen szó DPI-ról, makróról, egyben le tudod tölteni, rá tudod húzni a saját egeredre, és mondjuk ha egy profi feltölti, és te ugyanazt szeretnéd használni, akkor két klikkel meg is vagy, és már ott is van az egereden az a beállítás. Szerintem ez egy szuper design, szuper jól használható egér, szerintem abszolút nem megosztó. Én azt mondom, hogy szerintem ez a külső mindenkinek tetszik, úgyhogy szerintem próbáljátok csak ki, biztos, hogy tetszeni fog, nem biztos, hogy szükségetek van kétszer drágább egérre. Szerintem a Logitech G102 Lightsync és a Logitech G203 Lightsync mind a kettő gamer egér egy kitűnő választás, főleg, hogy ilyen mérsékelt árcédula van rajtuk, mindegyik 10 és 15 ezer forint között kapható. Én mindenképpen vásárlásra javaslom, hogyha a kis egeret, a kis könnyű egereket kedvelitek, illetve hogyha nincs túlzottan nagy tenyeretek, hát akkor ez egy nagyon jó kis opció lesz számotokra. Igazából extra már csak az is, hogy a Logitech márkanév, mert emiatt tudjuk, hogy valószínűleg tartós lesz a termék. A másik az a szoftveres támogatása, ez a Logitech G-Hub nevű szoftver. Ez szerintem a legjobb a piacon, mindent nagyon könnyen, nagyon egyszerűen, nagyon jól be tudsz állítani, abszolút intuitív, és szerintem egyértelmű minden funkciója. A két egér az hardveresen teljesen megegyezik, tehát ezért is veszem őket egy kalap alá, és mondom, hogy azt vegyétek, amelyik éppen az olcsóbb, mert az optikája, az érzékelője, a kapcsolók, a súlya, a külseje, minden teljesen ugyanaz. Egyszerűen más piacra készült a kettő, és emiatt a műanyag az, ami egy picit eltér, mert mint a külső háza, a borítás, de használat közben abszolút nem vettem észre semmi különbséget. Egyébként mindegyik elég jól gyűjti az hullanyomatokat, illetve a tenyered izzadságát azt elég jól felveszi, és akkor így kifényesedik. Elég izzadós egyébként a felülete, de igazából szerintem ez, amit elvársz tőle, főleg amennyibe kerül, az bőven fogja hozni. Esetleg még a Razer Viper Mini, amelyik azt mondják, hogy ezt a kategóriát hozza, viszont itthon valamiért jóval többe kerül. Kint az Egyesült Államokban ugyanannyi mindkettő, itt viszont egy 5000 forinttal az drágább, úgyhogy én mindenképpen inkább a Logitech vásárlására ösztönöznélek titeket. Ebben az árkategóriában szerintem nem nagyon fogtok találni ennél jobbat, de hát próbáljátok ki, kinek mi. Én nekem bejött abszolút, de saját használatra nem használnám, mivel nekem mindenképpen fontos, hogy kicsit nagyobb legyen az egér. Én szeretem, hogyha kicsit a súlya is nagyobb, de ugye én az MX518 Legendary-t használom, amiben ez a Hero szenzor van. Maga a játék közben, használat közben egyébként nem veszek észre különbséget, pedig az papíron egy komolyabb és egy drágább szenzor, de valószínűleg azért, mert nem vagyok e-sportoló, nem veszek észre különbséget, úgyhogy tényleg visszatérve ezekre az egerekre, mindegyiket bátran ajánlom, akár a 203-ast, hoppá, akár a 102-est vennétek, mindegyik baromi jó, úgyhogy go for it! Ha tetszett ez a videóm, akkor kérlek szépen lájkoljátok, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, hamarosan újabb videókat fogok majd jelentkezni. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!